Ezt tudod, hogy milyen pálinkó? Tudod, hogy milyen pálinkó? Milyen? Jó van? Barack? Gondolom, itt a... Barack? Mondom. Barack pálinkája van, látod? Ja. Táncolj egyet, máma. Lakkák, így azt Úgy Hú voltál, Misa? ki, máma. Szép vagy, máma, tényleg. Szép inged is van. Mi poszol? Ó, hát én nem iszok. Most a mikor fog levenni? Hát? No. Nem iszak, Misa. Nem iszak, mert hajtag. Hogy hajtasz? Mit hajtasz? Az asszony. Anyával. Hajtom az asszony. Robi. Voltál búcsúba? Nem hiszem. Most megyek, baszom. De kiöltözti milyen szépen, ez igen. Ez igen. Sáru! Sáru! Moj! Mimiriška? Ne znam! Ne znaš? A gdje je? Gdje je Mimiriška? Idem hűtsem magyar. Nem tudod, hol van? Voltál nála? Hát de kivel vasalt nadrágod van, nem igaz, hogy te vasaltad. Hol van Mimiriška? Valahol ott van. Te? És lekamerázom a fejedet. Mindegy, vagy. Ez az, gyere, fordulj erre. Ez az. Na így állj meg, így állj meg. Ez az. Hú, hát ilyen filmet még nem baszták. Én nekem nem kell. Nekem nem kell, Misa. Olyan panikát nem ittam még valatkor. Még a Robi is hívott, baszom a... Baszom azt a... Száját. Baszom azt a nagy fejű traktor! Csott! Üsd le. Csapd le, mint a taxiórás. Hey! Baby, baszom az üveggel? Bazd. Hey! Nem mered. Hey! Az üveget nem sajnálom. Hát, amit benne állom, van. majd kíváncsi az basz fejbe. Ha! Még annyi van, faszal! Van neked az. Gyere, majd kiszóbak, gyere. Nem próbáljuk. Nem! Hát akkor basszál magad. Van a Robinak is. Hát, nekem még keményebb van. Keményebb? Aha, nagyobb is. Ha gondolom. Hát Robinak még nagyobb. Zéjintő. De mekkora van? Na ne. No, nő! 35. Ez figaz lesz. Hát ilyen mennyi? 12? De én? Annyi se. Mondd is mondjam. Ilyet, azt hiszem, Ha én hogy mértem. Ha én mértem. Hozd ki a vonalzótkor, ott van a szobába. hozzá. Ne hozd ki! Miért, de hozd csak ki. Ne hozd ki, mert bevágom. Hozd csak ki, majd most kiderül az igazság. Hey! Na, hozom. Ne vág. Most kiderül az igazság. Ne hozd, mert bevágom. Na, most kihozom. Ne hozd ki, mert bevágom. Dehogy nem. Mit? A Robi előtt még mászlok. Most meg kell mérni. Mit? Robi előtt még mászlok. Robi előtt? Hát gondolom. Hát de nem engedi. Mi? Menj be, Micsoda? Misa. Nyitva van a kapu. Micsodát? Nézd csak! Ina! Megfújtam a rektoron, Robit. Hú, de erős a Misa, én már feladtam még az elején. Látod? Éj! Költem pálinkon, mit csinál? Az elég még barackót, Misa, most micsoda? Ha? Az elég még barackot mondtál. Az! Barack? Még a... Barack? Várjál, tartsd a láncát! Még egyszer! Rázd meg! Nézd meg. Originál barack, bazd meg. Nézd meg egy. Acsa? De várjál, nézzük, hogy tartsa a láncát. Az. Az! Tartsa a láncát, tartsa a faszom. Nézd meg egy. Várjál. Tele van valami szarra! Ne, Robi, várjál. De most... De állj meg, most kamerázza. Elbaszol. Ez nem tartsa a láncát. Az! Ez valami bucskurus. Kitű kaptad? De.
Kitől kaptad? Küldte Panika. Kitől kaptad? Mutasd a füledet, hogy néz ki a füled. Jó. Hát csak erről jobb a fény. Jó. Jó, meggyógyultál. Jó. Pista bácsi baszott létsz a fejbe? Ha? Pista bácsi baszott létsz a fejbe? Nem. Ha? Megvan, tudod egy... A rász. Rász Laci? Rász Laci? Két barackét baszom az annyira sönnek. Kiszaladt. Létsze? Nem. Főgyűjt a főgyűjtös volt író. Mondja, az anyád jó szentség. Végám az orvosról mi van? Na itt van a centi. Meg mi? Várjál most meseli a Rász Laci fejbe vágta, amikor levett két barackot. Hagyjad ti azt a... Mi ott van? Hallgass! Hallgass! Mi ott van? Meghúzom, de bevágom. Már nem érek. Bevágjál? Zoli, bevágjál? Vágd! Ha? Vágd, de lassan, ne nagyon. Hallod? Az üveget nem sajnálom, hogy benne az. Hát így van, Hallod? Na, várd már meg a Robit, hát nem engedi. Nézzük a röbben, mit csinál a Robival? Amit? Figyeljetek meg a röbben, mit csinál? Figyeld meg! Fogd meg, fogd. Nem mered megverni. Láttad, hogy mit csinál most már? Tudod milyen gyenge? Várd meg. Az előbbet, tudod, hogy mit csinált abban az előbbben? Nem tudod, mit csinált. És az előbb is elszöktem, ne bánts már. Na, padd meg. Mi van? Na, mutasd meg, hogy kell, hogy csinálod. Már rászad a Robi, szökik a basz meg itt az Robit, meg akartam Várj. fogni a barra a Robit. Magukat itt mondjuk. Na, jó van? Na, meséld el, mikor fejbe vágott a Laci, azt mit mondott Nem aztán? a rász. A rác. Hey. Két baraszki főgyűjt a Zsoltívó. Mondja, az anyád vagy, ó Isten, azt mondja. Jé. Most mit csinál-e? Könyörök, hogy ne adjam át a bíróságra. Ha most mit csinálok vele? Add át. Jövő héten átadom. De hogy kigyön a keresztében, lehet, hogy ő. Két paraszki. Mit baszom az édesanyja? Két paraszki. Kettői. Még baszom az Isten. Azt baszom még. Azt. Vagy az anyámat baszom még, ami nincsen. Na, két baracki. Kettői? Kettőt vettem le. De azért most jóban megálltom a barackodat. Leveszek kettőt, azt nekem létsze. Ja, onnan. Ha ember az ilyen, ne bazd már meg. Ja, két baracki, azt neki. Előveszed a lécet, azt nekem jössz ideja, fülem közé. Ha. Hát ne bassza meg az Úristen az eget, odavágom most, itten, ahogy én előtted vagyok, én odavágom. Ne vágd oda is. Jövő milyen máté. Azt mondja, kérlek, azt mondja, ne adját a bíróságra. Mi nem kértél tőle piszt? Jövő héten át fogom adni a bíróságra. Nő, zsaród meg, kérjél tőle piszt. Még az Imre, morom szevat. Elcsavarjaftaj? Nérda! Az anyád vagy, jó Isten, a jó édesanyád. Akkor itt most már nincs tárgyalás, kegyelem, ha? Mi van? Jó utat.
Elment. Nem baszom a fej. Jó. Ah, csak Tibi. Közök kávé? Főz a faszom. Hozzá kávét, akkor főzzük. No, nincs kávénk, hozzá kávét, főzzünk. Vegyél a boltba kávét, aztán... Na, add csak oda a centit, kicentizzük. Nem, majd ingyen hozom. Ne az, mert hozzad van. Rami, ne szarjál, Rami. Ne szarjál, mert... Mekkora ki? Mekkora ki? Hallani azt ki? Közök kávé? Misha? Misha? Van meg a... Hamcsink funkti? Csukópáp, csukófikú? Ácsia, ne csúcsia, máskor sápski. Nista. Neften, ha? Neften. Schwein? Schweine Butter auf Bitte? Törökül. Mit akarsz mondani? Mit akarsz mondani? Itt a centi, ajde. Mérjál csak, ajde. Hát sok kisú, Misha. Mit akarsz mondani a külsővel? Ez nem külső, ez centi. Beszélünk oroszul Misával, most adjál. Isten faszán. Oroszul beszélünk Misával, oroszul. Hát csúka! De csak arra nem csinálok? Hallod? Ha megvered, főzök. Ha lekapod, akkor főzök egy kávét. Hagyj, engem van. Főzök, hogyha lekapod. Ajde, üsd ki a lábát. Várjál. Üstök. Valami nem bántrakok itt. Baszom a szárat. Baszom a szádat. Látod? Látod, most már menekünk, baszom a száját. Hőna!